Szöglet után volt helyzetünk, a Molnár Gabi kilépett, óriási helyzete volt, 1-0 nem tudtuk rárúgni. Majd vétettünk egy óriási hibát, meccs előtt elmondtam, hogy mire kell számítani, mitből lehet veszni a Paks. Csináltunk egy váltási hibát, utána hátrafelé védekeztünk, azt se értem, nem előre. És ahogy ilyenkor általában lenni szokott, óriási gólt rúgott az ellenfél. Második óra kíváncsi vagyok, hogy benn volt-e vagy nem, de akkor is azt kell, hogy mondjam, akik rendelkezésre álltak játékosok, becsülettel tették a dolgokat. Nem tudtunk betalálni, az ellenfél betalált háromszor, gratulálok a Paksnak, tovább kell lépni. Szépségdíjas gólokat lőttünk, jobban játszottunk abba a periódusban, mint a Mezőkövest. Volt egy kis nyomás rajtunk, kiállítás után egyértelmű, volt az ellenfélnek is helyzete, de ha pontosabban lejátszok a kontráinkat, akkor még rúghattunk volna gólt. Úgy érzem, hogy előbbre léptünk, masszívak voltunk, fegyelmezettek, ez kell.